Ez az erősítő szektor millimikron szallagos. Na, kapcsold be, Aladár, hadd halljuk a jövő zenéjét. Now get the fuck up. Mit mondott? Hol az erősítő, Kriszta? Ez az. Ilyen mini? De a hangereje, maxi. Majd meglátod, a legoltáribb. És a hangfalak? Zanzásítva beépítve, új típusú lejátszó is van hozzá. Remek felvétele. Tessék bekapcsolni. Egy gombnyomásod, egész. Tessék. Hát nem egy oroszlán. Mert most a leghalkabbra van állítva. A bírjátok színnel, állíthatom hangosabbra is. Mi nem bírnánk. Na, van benne velünk. Elég Isten. Persze még csak egy kicsit beszedi a hallókánkat. Jaj, csak lassan. Nézd, adjál a doktorát is teszi. Pedig ez még semmi. Most figyeljetek. Kick it. A lakásom újjáépítése, valamint több hónapos zajártalmi kórházi kezelésem költsége önt terheli.